Mai vendégünk Tóth Barna, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium igazgatója. Üdvözlöm és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nagyon szépen köszönöm én is a meghívást, és én is szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket. Elindult a 2023-24-es tanév. Milyen feladatok, teendők előzték meg a tanévkezdést? Egészen különleges feladatok és teendők előzték meg ezt a tanévkezdést. Talán az utóbbi idők legszokatlanabb tanévkezdése volt ez számunkra, rendkívül sok adminisztrációs feladattal, dologgal járt. Számunkra még egy új digitális felületnek a bevezetése is történik, de úgy gondolom, hogy az eltelt néhány hét itt a tanév elejéből most már elegendő volt arra, hogy nagyjából azt mondhassuk, hogy körülbelül sínen vagyunk. Milyen létszámmal tudott indulni a középiskola? A tanév elejé tanuló létszámunk az 262 fő volt. A pedagógus létszámunk pedig, akik konkrét pedagógiai munkát végeznek, mindazokat beleértve 28 fő. Milyen a pedagógus ellátottság önöknél? A pedagógus ellátottságunkra, mint a korábbi években, most is elmondhatjuk, hogy rendben vagyunk, tehát szakmailag a feladatok ellátottak, lefedettek. Ezt úgy tudjuk megoldani, hogy 23 saját kolléga és 5 fő óraadói pozícióban dolgozó munkatárs segíti a pedagógiai tevékenységünket. Mi a jellemző egyébként a tanulókra visszatérve, hogy helyből jelentkeznek többen, vagy a környező településekről is akár? A Karcagi gimnáziumra úgy általában, de itt több évtizedet akár, hogyha visszamegyünk, mindig is az volt a jellemző, hogy inkább a karcagi illetőségű tanulók voltak többségben, ez ma is így van. Még korábban a szakképzéssel, az egészségügyi szakképzéssel érkezett nagyon sok kollégista tanuló, de ugye ez már nem nálunk van ez a képzés, úgyhogy jelen pillanatban is ez a helyzet. Természetesen vannak környékbeli tanulóink is, de nagyon nagy arányban karcagi diákokkal dolgozunk együtt. Aki egyébként kollégiumi elhelyezést igényel, arra van lehetőség? Igen, van rá lehetőség, tehát meg tudjuk oldani. Egy másik karcagi intézmény, ugye a Varró, a szakképzési centrumnak a Varró tagintézménye biztosít számunkra férőhelyet. Úgy gondolom, hogy egy kiválóan működő kapcsolat ez már évek óta. Milyen célkitűzése van idén az idei tanévnek a gimnáziumban? Hála Istennek nagyon jó eredményeket szoktunk elérni. Akár egyetlen egy tanévre gondolva, vagy egy adott tanévre gondolva, a versenyeredmények szintjén, sportban, egyéb más dolgokban, diákkonferenciákon, de leginkább most arra szeretnék gondolni, hogy a végzős tanulóinkkal mi történik. És a végzős tanulóink pedig nagyon nagy arányban a felsőoktatásban tudnak tovább tanulni. Az idén is ez az arány 74% volt, az utóbbi évek egyik legnagyobb aránya, és az érettségi átlagunk is 4,29% volt. Úgyhogy ezek olyan örvendetes dolgok és örvendetes eredmények, amiket nyilván meg szeretnénk tartani, és erre a dologra is igaz, mint sok másra, megint csak egy sportból vett hasonlatra, hogy sokszor nehezebb fölkerülni valaminek a tetejére, vagy elérni egy szép eredményt, mint azt megtartani. Úgyhogy az elsődleges célunk az, hogy ezt a kiváló szakmai színvonalat továbbra is tudjuk biztosítani a diákjaink, és remélhetőleg az őket féltő szeretettel kísérő szülők számára. Emellett természetesen ugye azt hiszem nem csak ránk igaz, a mai világ ilyen, a 21. századi világnak, ez az utolsó pár éve pedig maximálisan ilyen, hogy a gazdaságosságra nagyon oda kell figyelni, és tekintettel kell lenni rá. Ha már átért, milyen módszerekkel próbálják ezt megtenni, hiszen hamarosan beköszöntöttél? Így van. Ami csak rendelkezésünkre áll mindennel. Itt ugye jogszabályok is előírják például itt a fűtéssel kapcsolatos teendőket, úgyhogy nyilván ezt betartjuk, és hát egy kicsit legalább közép, illetve hosszú távra gondolkodnak nyilván kell, ebben. Kell gondolkodnunk és terveznünk, úgyhogy ezek a gondolatok így előtérbe kerülnek ilyenkor. Visszatérve a továbbtanulásra, hiszen elég nagy arányú szép számban mennek a diákjaik felsőfokoktatási intézményekben, mi a jellemző, melyik az az irány, amit választanak? Amikor a továbbtanulásnak most a 74%-os mutatójáról beszélünk, akkor ez nagyjából ilyen 10-12, azért mondom így, hogy 10-12, mert az utóbbi években ugyanúgy volt jellemző ez ránk,
hála Istennek, tehát egy olyan 10-12 felsőoktatási képzési területre gondolhatunk. Ezek elég szerteágazóak, bölcsészettudomány, természettudományok, gazdaságtudományok, műszaki tudományok, de a sport is megjelenik, adott esetben az idén nem volt, de tavaly volt még művészeti irány is. Úgyhogy mindezek a dolgok jelen vannak. A természettudományos képzésünkből kifolyólag nagyon sok tanulónk kerül be, különféle műszaki irányvonalra, illetve a gazdaságtudományok is talán ide sorolhatók, illetve a nemrég indult úgymond humán képzési területünk, tehát ez a magyar történelem emelt óraszámú képzési terület az, ami most már nagyon szépen megmutatkozik a bölcsészeti irányban, illetve akár mondjuk egy nyelvtanulás irányában is. Igazgató úr, én megköszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat, és stúdiónk vendége volt. Nagyon szépen köszönöm. Eredményes tanévet kívánunk. Köszönjük szépen.